Hellóztok! Ez a GTA San Andreas PS2 végigjátszásának harmadik része. Mint látjátok, most több mint 9000 dollárom van. Unikúj stuntokkal, meg ilyesmivel gyűjtöttem egy kis pénzt. Ja, meg főleg drogdílerekkel. Azokat nagyon szeretem ölni. De elég a rizsából, haladjunk a történettel. Drive-thru. Ez valami olyasmi autós étterem. Most egy kicsit feljebb lesznek a hangok, remélem nem baj. Már de rég volt a második rész, öcsém. Most idejét éreztem meg most sok a körülmények is így a videózásra, úgyhogy úgy döntöttem, hogy most kéne csinálni egy videót. Remélem jó lesz, és tetszeni fog. Na, azt kivágom, ez nagyon hosszú. Ti inkább ne lőjetek, akkor... Mert ti akármit csináltok, nem fog felgyulladni a... Lőjél már! Egyébként ők is ugyanígy vannak, akármit csinálnak a kocsinkkal, nem fog felgyulladni. Szóval ezért ne aggódjatok. Lássuk a mikroSMG-t, azért felszedem. Oké. Felszedtük a mikroSMG-ket, úgyhogy most már indulhatunk vissza. I wanna go to the Grove Street, bitches. Yeah. Nagyon jól tudok angolul, tudom. Nem kell éjjelezni, tudom. Ha ez most vicces volt nektek, akkor röhögjetek egy jó nagyot. Nem mondom, hogy muszáj, de röhöghettek, ha akartok. Ja igen, most haza kell fuvarozni Smoke-ot, nem értem, hogy miért, mert ezután megint egy sweetes küldi lesz, ott lesz Big Smoke. Szóval hát ezt nem értem, miért kell visszafuvarozni. Aztán most lesz az a küldi 9-esek és AK-k. Aztán majd elküld minket Sweet edzőterembe, hát nem elküld, de így mondja, hogy nem tiszteled a tested, akkor senki se fog téged tisztelni. És akkor így tovább. Tudjátok, csak is mondtam. Oké, akkor amíg odaérek Sweethez, addig kivágom. Rendben? Rendben. Bocs, amúgy már ott vagyok, csak... Ugye ezt még meg kellett mutatnom. Ugye akkor elküld minket Sweet edzőterembe. És ezzel a mondattal, hogy nem tiszteled a tested, akkor senki se fog tisztelni téged. Akkor haladjunk is a történettel. 9-esek és AK-k. Hogyha valaki nem érteni, hogy miért ez a neve a küldinek, akkor ez a 9 mm-es pisztolyoktól az AK-47-ekig terjedő kaliberű géppisztolyok, illetve pisztolyok tapasztalatát, vagyis használatát tanítja meg nekünk. Ezért az a neve, hogy 9-esek és AK-k. Hát azért... Ja, amúgy én ász vagyok, és a Poker Party feloszlott. Túl sokat PS-eztünk Andyvel. Na miért mondok mindig Andyt Jumbóval? Na,
előző részben már tisztáztuk ezt, úgyhogy ne kelljen még egyszer. Áthajtok a Emmet yardján, oké? Oké. Áthajtok Emmet yardján. Yeah! Menő gyerek vagyok! És ez egy kicsit fura. Ott mentem el, de oda megyünk vissza. Yeah! Amúgy két küldi, de most olyan jó hangulatban vagyok, hogyha elég rövid lesz, akkor most 3 lesz. Úgyhogy most én tényleg ilyen nagyon jó hangulatban vagyok. Tényleg amúgy a kis manuskát is lehet lőni pluszpontokért, de nem ajánlom. Ezt nem tudom miért nem találta el, de nem baj. Na, akkor meg vagyunk a 3. szinten, most a manuális célzót kell használnunk, hogy belőjük ennek a kocsinak a benzintankját. És látjátok, ez történik, amúgy minden egyes autón van ilyen benzintank, van amin hátul, van amin elő, van amin oldalt. Hát, így elébb van. Azt hiszem most kapjuk meg a ruhaboltot. Hogyha igen, akkor nagyon boldog leszek. De akkor most megkaptuk Emmet házát, és lehet innen felvenni pisztolyt, bizonyos időközönként, úgyhogy azért nem mindig, hogy akkor felveszed egyből újra spawnolódik, hanem ilyen bizonyos időközönként lehet. Aj. Lehet, hogy unalmas, hogy én a GTA San Andreasról ilyen tippeket adok, meg minden. Meg ugye körbe magyarázom a dolgokat, hát akinek unalmas, az írja meg kommentbe, mert én ezt nem tudom, hogy ti hogy reagáltok erre. Úgyhogy azt hiszem igen, ez lesz az, amikor... Ja, ez lesz az. Ahogy ott vannak a bállászok, tökre leszarják, hogy én akkor most Sweet-tel telefonálok. Mindegy, most, hogy gyorsabb legyen. Ja, igen, most akkor elküld minket a Sweet. Csak nem értem, Big Smoke az miért bállász területen lakik? Ez miért bállászoknál lakik? Szóval értitek? Ő egy Grove Street, hát az mondjuk slanszos, hogy egy áruló lesz, mert az már szövetséget kötött régen a vagoszokkal, meg a bállaszokkal. Bállaszok azok a esküdt ellenségeink. És akkor azokkal szövetséget kötött. Gyírtó nagy disznó amúgy a Big Smoke. Úgy látom, hogy még egy küldire lesz elég idő. Hey, hi, welcome. Amúgy tök jó, most több mint 10 000-en van. 10.013 $, pontosabban. Green Hoodie, nem érdekel, hogy milyen, de jó lesz. Mert zöld. Amúgy nagyjából mindenki ezt választja első ruhájának. Tényleg amúgy érdemes zöld ruhát választani, mert akkor kapsz tiszteletet. Nem muszáj csak zöld ruhát választani, de valami zöld legyen benne. Mint például a terepruha, az is ugye zöld, és akkor kapunk tiszteletet, ugyebár. Na mindegy, akkor pár ruhát veszek, úgyhogy addig kivágom. Csőztök, akkor itt vagyok újra, szép vágás után. És Big Smoke küldjeit viszem ki, mert ja, eszembe jutott rádió.
ezeket lehet maszra, de a rádiót azt... OG lock, vagyis oglok. Ettől a külditől én kioglok. Otthon ezt szoktam mondogatni. Na, ugye ez tényleg egy elég szar küldi. Az autózós részeket kivágom. Én meg rossz felé indulok el, öcsém. Mindegy, akkor kivágom. Na, akkor itt vagyunk újra, és be kell csöngetnünk Freddyhez. És akkor most kell így követni ezeket. Amúgy elég szar, mert hogyha a vigyuszka leesik, amúgy mutatok egy könnyítést, ha akarjátok. Nem kell elmenni, nem veszítitek el, ne izguljatok. És legyetek higgadtak, és várjátok meg itt. Itt be kell várni, és akkor úgy 1000-szer könnyebb. Sokkal könnyebb így. Kapja meg Freddyt, ha jó van, öregem. Ilyen messze körözéssel úgy, hogy még a vágoszok is lőnek. Jaj, de együttérző vagy, jaj, de együttérző vagy, mondhatom. Mindegy, amit meg kell csinálni, azt meg kell csinálni. Az a baj, hogy újra töltődik a Freddynek az élete, szóval értitek? Ez egy ilyen nagyon nagy bug, amit remélem GTA 5-6-ra már kijavítanak. Cube Man. Nem vagyok Cube Man. Az más kérdés, hogy ismerek egy Cubeheadet, de én nem vagyok Cube Man. Úgyhogy ezt hagyjam, oké? Kérlek. De értitek, ahelyett, hogy el... Ó, és epic lag, én mondom. De akkor laggol, amikor a legjobb, én mondom. Akkor laggol, amikor a legjobb. De ízé, jó, szépen alácéloz, még az a Freddy szépen kinyír engem. Szóval értitek. Mindegy, egy lövés csak be tudsz vinni, anélkül úgy megdöglenik, Isten verte, Isten csapása. És onnan nem találja el. És mi az? Kevés a motó tapasztalatom, hogy így pörtülök. Úgy látszik, hogy ez nélkülünk is elindul, úgyhogy... Azt hittem, hogy nélkülem nem indul el, de úgy látszik tévedtem. Aj. De értitek, ez 3-szor belém lő, ez pedig egyszer sem tudja eltalálni, mert olyan egy nagy lúszer. Semmi keresni valója a gettóban. De ez simán alácéloz. Simán alácéloz ez. Ráadásul itt vannak a Vagosz, meg a Bálász, meg a minden banda. És ez nem tudom, hogy tud lőni ilyen drive-ban stílusban, hogy ő motoroz, de közben ő is lő, szóval... És ez mi? Hé, OG lovak! Tessék, itt vagyok. Gyere, szállj fel gyorsan, már Isten verte, Isten csapása. Aha! Jaj! Aj, atyám, most... Mondtam, hogy ettől a külditől én kioglok. Kacsan kill Freddy. De slasszos, hogy elő van a súlypont, azt nem lehet előre így súlyozni.
És most kéne szerezni egy autót, hogy biztosan ne halljunk meg. Ez pont jó lesz. Itt nincsen senki, se zsaru, se semmi. Úgyhogy lényegében ennyi volt a küldi lényege, most már csak el kell vinnünk ezt a idiótát a Burger Shopba, mivel ő ott dolgozik. Majd csak megnézem, hogy mindegy, majd levágom 2 részre, aztán pusszantás. Levágom 2 részre, az pusszantás. És el kell vinni a Burger Shopba. Na mindegy. Jó lesz. Na, szóval annyit fűznék még ez a küldihez, hogy hát nagyjából ennyit ér ez a küldi, én mondom. Az slancos, hogyha ti szeretitek, akkor I'm so sorry, de én így nézek erre a küldetésre, hogy nekem őszintén megmondom, nem tetszik. Nagyon nem tetszik. Sőt, írtóra utálom ezt a küldit. De értitek, én hazafuvarozom, és akkor még direkt így kiszáll a CJ is, miközben semmi értelme annak. Akkor most mindegy, akkor ezt 2 részre vágom. Akinek tetszett a videó, az iratkozzon fel, like, sub and comment. Sziasztok!